bal tempó, aztán 100 sima jobb, ott jön sima jobb, és 80 mögötte fék jobb, 3 szigorú kavicsos, ebből lesz 50. Ez megvan. Jó. 100 bukkal jobb 2, 70-re. Bal 1, jön a bal 1 és 100 nagyfék jobb 5 esik, nagyfék jobb 5 esik. Rájön jobb 2, 100 bukka, vagy 40 bukka, 30 nagyfék bal 4 patkás, nagyfék bal 4 patkás, aztán 40 bal 34 röviddel a ház mögé, és 20 jobb 4 rövid, bal 34 rövid, 20 jobb 4 rövid, és abból bal 3, jön bal 3, aztán 30 a bal 2-ből jobb